És megosztok önökkel egy történetet, amit talán ilyen nyilvánosan még nem mondtam el. Emlékszem arra, amikor 1999-ben fölhívott az amerikaiak akkori elnöke, Clinton elnök úr, és arra kért, hogy tekintettel arra, hogy a háború magasabb fokozatba kapcsolt az akkor még létező Jugoszláviában, és ott angol száz katonák is vannak, nyissam meg a második frontot, nyissam meg a déli, Magyarország szempontjából déli frontot, és támadjuk meg a szerbeket, ezt a frontot megnyitva, vagy legalábbis lőjük őket Magyarországról, Vajdaságon keresztül egész föl Belgrádig. Tehát, hogy önök nem kerültek akkor háborúban, ahhoz az kellett, az akkori kormány az amerikai elnök direkt kérésére azt mondja, hogy no, sir. Ha akkor olyan miniszterelnökünk van, aki csak annyit tud, hogy yes, sir, akkor önök nyakig álltak volna, mindannyian nyakig álltunk volna abba a háborúba.